Sziasztok, én Bence vagyok. Ma november 2-a van, ami azt jelenti, hogy 24 éves lettem. És hogy miért ezen a napon videózok? Nos, ennek talán egyetlen egy oka van. Mostanság nagyon-nagyon sokat gondolkozok azon, hogy tulajdonképpen az elmúlt 10 évben hogyan is alakult az életem, mik voltak azok a történések és események, amik nem kis szóval, de talán mondhatom azt, hogy teljes mértékben megváltoztatták az életemet. Most már sokan tudhatjátok, hogy miről is lesz ma szó, hiszen láttátok a videó címét és az indexképet. 2 évvel ezelőtt, pontosan 2015 nyarán leamputálták a lábamat. Nos, nagyon sokatok érdeklődött felől, hogy pontosan mi is ennek a története, mi előzte meg ezt, miért volt erre szükség. Általában vagy nagyon röviden, vagy nagyon összefoglalóan fogalmaztam meg nektek ezt komment formájában, nem csináltam még erről különösebben videót, vagyis talán csak egyet, de nem magyaráztam meg túl sok mindent. Ennek az volt az oka, hogy eléggé részletes tulajdonképpen ennek a története. Elő is kerestem a régi mappáink között. Ez a mappa az én kortörténetem. Egészen 14 éves korom óta itt van az összes ambulánslap, az összes diagnózis, és minden zárójelentés kórházakból, hogy megpróbáljam nektek elmesélni, hogy is volt ez. 2007 őszén én teljes mértékben felmentettem saját magamat a testnevelés órák alól. Nos, hát a tanárok és a diákok is, osztálytársaim is ezt mindenképpen úgy fogták föl, mert hát gyerekek és én is gyerek voltam, hogy én valószínűleg lusta vagyok. Nem mondom, hogy ennek nem volt teljes mértékben igazság alapja, azért akkoriban tényleg eléggé el tudtam lustulni, de tulajdonképpen az egyetlen egy legfőbb ok az volt, hogy elkezdett fájni a lábam. Amikor ez egyre inkább rosszabbodott, pontosan 2008 márciusában, amikor már a járás is igencsak nehézkesen ment és fájdalmat okozott nekem, elmentünk a Péterfi Sándor utcai kórházba, ahol az ortopéd szakorvosnál jelentkezvén, hát elmeséltem, hogy pontosan mi a panaszom, hogy mik a gondjaim. Egy nagyon-nagyon rutin vizsgálattal megnyomkodták a lábamat, hajlítgatták, jó, most sétáljak egy kicsit. Megszületett a diagnózis, hogy már pedig nekem LUT talpam van. És amikor felállították ezt a diagnózist, akkor elmentünk egy LUT betét készítőhöz. Egy fiatal srác volt, egy szakember, hogyha mondhatjuk ezt így. Onnantól kezdve, amikor besétáltunk az üzletbe és levettem a cipőmet, rögtön ránézett és azt mondta, hogy nekem nincsen LUT-talpam. Úgyhogy nem tudja, hogy milyen orvosnál jártunk, de biztosan valami ott gyanús volt, mert nem biztos, hogy jól végezte a dolgát. Úgyhogy azt tanácsolta, hogy menjünk el egy másik orvoshoz, és nézessük ezt meg. Amit felért nekem az orvos, a gyulladás csökkentőt, Kataflám, hogyha jól emlékszem, ezt írták föl nekem. Ezt folyamatosan szedtem napi 1-2 szemet. Ez egy igencsak erős gyulladás csökkentő gyógyszer, főleg egy 15 éves gyerek számára. Úgyhogy hát ennek hatnia kellett, úgy gondoltuk, úgyhogy nem is kerestünk másik orvost. Igazából szedtem a gyógyszert, és abban reménykedtünk, hogy ez elmúlik. Nos, ez nem múlt el, egyre csak rosszabbodott, és nagyon nehézkessé vált még az iskolába járás is. És ekkor, májusban el is mentünk az Országos Reumatológiai és Fizikoterápiás Intézetbe, ahol tulajdonképpen felállították ugyanazt a diagnózist, márpedig nekem gyulladás van a lábamban. Ezután elmentünk a Heimpál gyermekkórházba, ahol először feküdtem be egy kórházi osztályra. Nos, ezt gyerekként nagyon-nagyon nehezen éltem meg, hogy több hétre elszakadtam itthonról, és nem jöttem haza, és egy idegen környezetben, idegen gyerekekkel, különféle vizsgálatokon átesve ez egy kicsit olyan traumaként éltem meg. Nagyon hosszas vizsgálatok után azt az eredményt hozták az orvosok, hogy nekem csontnekrózisom van. Magyarul csontelhalásom,
amit emlékszem, még külön az egyik orvos meg is jegyezte, hogy azért furcsa, mert leggyakrabban 40 éves alkoholista férfiaknál jelentkezik ez a betegség. Megkaptam a különféle kezeléseket, nagyon erős gyógyszereket kaptam. 2008 nyarát írtunk, amikor 5-6 orvosnál megfordultunk. Voltunk már a házi orvosnál, a házi orvosunk által javasolt magánrendeléseken is. 2008 6. hó végét írtuk ekkor, amikor is egy jó tanácsra az Uzsoki kórházban kütöttünk ki, mert ott volt egy igencsak nagy szaktekintélyű professzor, aki lehet, hogy tudna javasolni egy olyan kezelést, vagy esetleg egy olyan diagnózist tud nekünk mondani, ami végre megoldást találna erre a betegségemre. Ami megjegyzem, még mindig nem csontnekrózis, nem lúttalp, és nem is gyulladás. 4-5 hónapnak kellett eltelnie ahhoz, hogy ez a professzor úr feltegye a nagy kérdést, hogy hol van az MRI felvétel. Erre tisztán emlékszem, hogy nagyon kiakadt, amikor megtudta, hogy tulajdonképpen ezt a felvételt még ez idáig nem készítették el, pedig ilyen alkalmakkor már indokolt, mert még nem állítottak föl egy olyan diagnózist, ami megállta volna a helyét. Az MRI felvétel nagyon leegyszerűsítve a testedről különböző rétegekben készít felvételt, hogy lássák, hogyha van bármiféle elváltozás a testeden belül. Nos, nem is kellett sokat várni, mert a vizsgálat azonnal kimutatta, hogy nekem egy jó indulatú daganat van a bokámban, a táluszomban, az ugrócsontomban, a hivatalos megnevezésében, hogyha ezt így mondhatom nektek, és érdekel valakit. És ez rendkívül érdekes, mert azt mondta nekünk ez az orvos, hogy rendkívül ritka, hogy ebben a csontban kialakuljanak bármiféle elváltozások, főként egy jó indulatú daganat, legalábbis még soha nem is hallott ilyesmiről. És amikor közölte velem a diagnózist, odalépett hozzám, a vállamra tette a kezét, és azt mondta, hogy akkor jövő héten jöjjek egy műtétre. Az a baj, hogy nem tudom elmagyarázni nektek, hogy pontosan milyen érzés volt akkor hallani ezt a mondatot, mert ilyenkor elkezd gondolkodni az ember, hogy tulajdonképpen nagyon sok sztorit hall a híradóban, filmekben lát, sorozatokban lát ilyen eseteket, hogy műtenek egy embert, vagy műtétre előkészítenek, vagy kórházba kerül valaki, és akkor belegondolsz, hogy ez veled is megtörténhet, és most meg is történt, és nem tudsz megfogalmazni semmiféle visszajelzést erre, és nem is tudtam. Egyszerűen csak így néztem magam elé, és elkezdtem gondolkodni, hogy úristen, hogy én jövő héten befekszem egy kórházba, és megműtenek engem. És egy kicsit részletezzem is a dolgot, ezt az esetet. Ez egy borsó nagyságú kondroblasztóma volt. Ezt a szót, ezt annyiszor hallottam, hogy ez már tényleg fölkeltenek az álmomba, és azonnal mondom, hogy milyen betegséged volt? Kondroblasztóma! És így, mert ez a latin elnevezése tulajdonképpen a jó indulatú daganatnak. És hát azért lett ez borsó nagyságú, méretű, mert félrekezeltek engem. Belegondolva abba, hogy ha akkor a Péterfi Sándor utcai kórházba, vagy esetleg a Heimpál kórházba megtörtént volna ez az MRI felvétel, és már akkor, március-május környékén fölállítják ezt a diagnózist, akkor lehet, hogy már nem kerültem volna ilyen helyzetbe, és lehet, hogy tudták volna rendesen is kezelni. Ez a professzor mondta is, hogy ezt a lehető leggyorsabban ki kéne műtenünk, még mielőtt ez tovább növekszik, és tovább feszíti szét tulajdonképpen a csontomat. Viszont ő nem tudja sajnos elvégezni a műtétet, mert elutazik. Viszont itt az osztályon van egy hatalmas nagy szaktekintély, aki egészségessé tud tenni újra, megműt, és kutyabajom sem lesz. Nos, hát bíztunk a professzor véleményére, és hát azt mondtuk, hogy rendben van, akkor műtsön meg ez a hatalmas nagy szaktekintély. És visszagondolva, ennél hatalmasabb hibát el sem követhettünk volna. Nos, ez a hatalmas nagy szaktekintély ott baszta el a legelső műtétemet, ahol csak kell. Nem elég, hogy még rosszul is szedte ki a jó indulatú daganatot,
mert tovább burjánzott, de ez majd egy későbbi sztori lesz. Még csontszilánkot is hagyott a lábamba, ami nagyon kedvesen reszelte el az Achilles ínemet, és ha nem fedezik fel ezt időben, akkor sokkal nagyobb gondjaim is lettek volna. Még emlékszem arra a szituációra, amikor kiderült ez az egész dolog egy másik orvosnál, mindjárt szó lesz róla is. Édesanyám fölhívta ezt a nagy szaktekintélyt, és tulajdonképpen olyan szinten osztotta ki, hogy nem lettem volna a csávó helyében. Tehát ilyen fejmosást szerintem nagyon kevesen kapnak életükben. És ez a későbbi orvos vett a szárnyai alá, ő is egy nagy szaktekintélyű professzor volt, és a Semmelweis Egyetem ortopéd klinikáján ügyelt. 2009 márciusa volt ekkor, amikor megtörtént a második műtétem, legfőképpen a csontzilánk felfedezése miatt, de kiderült a későbbiekben, hogy recidiva is található, magyarul kiújulás. A jóindulatú daganat tulajdonképpen újra borsóméretű lett. Ezt természetesen a második műtétnél nem láthatták, így volt egy harmadik műtétem, amikor is újra kiszedték ezt a jóindulatú daganatot. Két műtét között körülbelül egy ilyen 6-7 hónap telt el, tehát hogy egy eléggé hosszú időszak, amelyet magántanulóként töltöttem itthon. Nos, ez annyit jelentett, hogy nem kellett bejárnom iskolába, megkaptam a szükséges tananyagot, még mielőtt bárki azt gondolná, hogy ez úristen, mennyire király dolog, hát igen, volt egy király része is, de tulajdonképpen a szociális életemnek nem tett túlságosan jót, mert ekkortájt eléggé elkülönültem így az osztálytársaimtól, és nem is igazán éreztem magamat odavalónak. Hát ebben voltak konfliktusok is, amikor így néha így részlegesen megjelentem az iskolába, amikor már úgy jobban éreztem magamat. Hát nem volt egy jó időszak, maradjunk annyiban. Ami megnehezítette az életemet az volt, hogy hát ekkortájt természetesen teljes mértékben elfelejthettem azt, hogy én sportoljak, de hát a járás is elég nehézkesen ment 2 mankóval, és hát ennek az lett a következménye, hogy felszedtem magamra néhány kilót, azért úgy most is lehet látni, hogy jó húsban vagyunk, maradjunk annyiban, és mai napig küzdök azzal, hogy ebből sikeresen leadhassak, vagy legalábbis tartsam a szintemet. Ezekben az időszakokban így az időpontok már egy kicsit elmosódtak számomra, úgyhogy ezúttal is elnézést, amiért nem tudok hónapra pontosan eseményt mondani nektek, de a lényeg az, hogy jött a 4. műtétem, ami megint csak a kiújulás miatt volt. És ez időtájt emlékszem, hogy megfogalmazódott bennem egy gondolat, hogy már elegem van az egészből, de mégis volt bennem egy ilyen megnyugvás, hogy már így elfogadtam tulajdonképpen, hogy a kórház volt a második otthonom, hogyha lehet ezt így mondanom. Szinte fél évente ott kötöttünk ki, és mindig ugyanamiatt, a lábam miatt, és már megszoktam. Megszoktam, hogy mindig be kell feküdnöm, mindig kivizsgálnak, mindig tűpálna vagyok, mindig megszurkálnak ugyebár vérvétel miatt. Nagyon-nagyon sok minden kimaradt az életemből. Minden kirándulás, minden erdei iskola, minden bulizás, mondhatom ezt, de nem voltam sohasem ez a bulizós típus. Minden baráti összejövetel egyszerűen hiányzott. Voltak meglévő barátaim, voltak ismerősök, akikkel eljártam néha, de mégsem voltam az a közösségi ember. Nagyon, nagyon visszahúzódó voltam ekkortájt. És amikor kiléptem a középiskolából, és úgy tűnt, hogy már nincsen különösebben semmi baj a lábamnak, mert meggyógyult, nem volt különösebben nagy fájdalmam, nem éreztem azt, mint korábban, akkor elmentem egy másik iskolába, egy OK-ba, és megismerkedtem olyan emberekkel, és olyan környezetbe kerültem, ami megváltoztatott engem. És szerencsére pozitív irányba, ez volt életem egyik legjobb időszaka, amit az OK-ban töltöttem. Végre nem éreztem magam kívülállónak, nem éreztem magam egyedül, és végre úgy éreztem, hogy egy társaság része vagyok.
elkezdtem tanulni mindazt, amit szeretek, mindazt, amit magántanulóként már önképzésből úgy, ahogy elsajátítottam, és úgy éreztem, hogy végre egyenesben jön az életem, és minden megoldódik. Eltelt jó pár év, és elérkeztünk 2014 végéhez, amikor újra éreztem a fájdalmat. A következő év elejére már ez olyannyira fokozódott, hogy szinte alig tudtam lábra állni, és újra elő kellett vennem a mankóimat. Visszamentünk az orvoshoz, és feltétlenül nagyon sok vizsgálatot kellett elvégeznünk. Nagyon-nagyon sok időt kellett beleölnünk abba, ami már korábban rutin volt. És ez egy kicsit megijesztett minket. Aztán 2015 márciusában azt mondta az orvosom, hogy a jóindulatú daganat teljes mértékben szétterjedt a bokámban, több csontot is megtámadott, több szöveten is ott volt a nyoma, és egyre inkább feljebb terjedt tovább, és akkor azt mondta, hogy az egyetlen egy megoldás az amputáció. Amikor ott ülsz és meghallod ezt az egyetlen egy mondatot, akkor nem tudod hova tenni ezt a dolgot. Elgondolod, hogy miben lehet más az életed, hogyha megléped ezt a dolgot. De aztán végül csak arra gondolsz, hogy végre megszűnik a fájdalom. Végre nem lesz több fájdalom. Nem lesz több olyan, hogy mankóval kell járnod, mert nem tudsz lábra állni. Egy olyan fájdalom, ami már 14 éves korod óta ott van, és nem tudod megszüntetni. Képtelen vagy rá. És elmorzsoltam néhány könycseppet, ezt azért be kell vallanom férfiasan. Végig gondolva mindezt, arra az elhatározásra jutsz, hogy legyen. És lehet, hogy nehéz lesz, lehet, hogy nagyon sokat kell érte dolgozni, de végül is, ha minden jól megy, akkor teljesebb életet tudok majd élni, mint ami akkoriban volt. És amikor ott ült mellettem anyum, egy, hát mondhatni, sokkal érzelemdúsabban reagálta ezt a dolgot, de ezt úgy hiszem, hogy teljesen természetes. Megbeszéltük közösen, anyummal és apummal is a később, hogy hallgassunk meg más szakvéleményeket, és hogy ha azon áll a dolog, hogy nincs más lehetőség, akkor lépjük meg. Ezután meghallgattuk 3 másik orvos véleményét is. Az igazság az, hogy mindhármuknak szinte teljesen ugyanaz volt a véleményük, hogy ez kell, hogy legyen a végső megoldás. És így 2015. júniusában elvégezték a műtétet, ami egyben a legutolsó műtétem is volt, az amputálást. Hát, ő az én jó barátom. Az átlaghoz képest elég gyorsan kikerültem a rehabilitációs intézetből, ám ugyebár az amputáció utáni megerősítés és oktatást jelenti ebben az időszakban. Úgyhogy ilyen szempontból mondhatom azt, hogy szerencsés vagyok, szerencsésnek érzem magam, mert sokkal rosszabb is lehetett volna, és nagyon örülök annak, hogy nem lett rosszabb. És nagyon örülök annak, hogy szinte teljes életet tudok így élni, és nem kell kihagynom semmit sem az életemből, mert eltűnt a fájdalom, és ez a világ egyik legjobb dolga szerintem. 2016-ban indult újra ténylegesen az életem, és ebben az évben hihetetlen sok élményben és kalandban vehettem részt, aminek fel sem fogom, hogy milyen értéke van. Rendkívül sokat utazhattam, olyan helyeken járhattam, amit korábban nem is gondoltam, hogy valaha is megélek. A műláttól eltekintve tudok edzeni, futópadon tudom erősíteni a lábamat. Én szeretek úgy gondolni az amputációmra, hogy ez egy olyan új terep, egy olyan új élethelyzet, amelyhez föl kell nőnöm, ki kell hoznom belőle a maximumot, amit fejlesztenem kell, amihez hozzá kell szoknom,
és ha minden jól megy, akkor nem fog engem zavarni a későbbiekben soha. És én úgy érzem most, hogy jó úton járok, nagyon sokan támogatnak engem, mind a családom, mind a barátaim, és ez hihetetlenül jól esik. És hogy mit hoz számomra a jövő, azt még nem tudhatom, de alig várom, hogy megtörténjen.